Cinema. Egyszer csak ott van egy nagy kemény homlokzat darab, penge vékonyságú, a legfeketébb, tánsvéd, gránitlemez rapokból rakottan, tetején a felületbe lángol beolvasztott, és azért éppen csak felsejlő felirattal. Ez egyetlen szó. Cinema. A hártyán nyurganyílások, melyeken át beléphetsz, és szemmagasságban sok üvegezett üreg, melyekben színesben végtelenített előzetesek peregnek. A kőhártya repedésein, fugáin át, néhol apró, aranylólombú fácskák tolakodnak elő. És ez a nagy, fekete hártya, mikor az est leszáll, valami nagyon távoli és nagyon erős fénypászmában csillog. Oda bent csak a fekete szín megengedett. Fekete. Feketébb, legfeketébb, koronfekete, éjfekete, fekete lyuk fekete, gyász fekete, barlang mély fekete, fekete doboz fekete, ében fekete, sötét kamra fekete. Na meg az arany. De az csak díszítés, ornamens, applikáció gyanán. Tehát a fekete. Mattan megbúvó, fényesen tolakodó, puhán tartózkodó, keményen kongó, érdesen taszító felületek képében. Rideg mázas csempék, redőző és feszülő puha plüssök, lágyan omló súlyos bársonyok, füllett velúrok, sikamlós taftok és sejmek, tükröződő fekete üveglapok ábrázatában. Ezt az immaginárius, szinte felfoghatatlan teret apró ezüstös fénypontok és lila neoncsík suhintások derítik fel, néhol csak sejtelmes simogatással, máshol arabeszkeket rajzolva. Emitt a csillagok káprázatát keltve, amott egy műtőasztal lápa vakító fényességével. Valahol egy fekete sziklafalon lassan csordogáló vízfüggöny sejthető. A vizet odalent zöld mohás padlórés nyeli el. Na és egy nagy-nagy koncertzongora, piramisszerű piedesztálon, aranyló részkerekekkel és részveretekkel, gyomrában mattarany páncélzattal, egy Steinway & Sonshoz illően. Az úr, aki naphosszat játszik rajt, fekete öltönyt, fekete inget, fekete nyakkendő csokrot visel, s lábán fekete bokacipőt. S apró arany háromszögek beszőve, mind az öltöngyapjába, mind az ing puplinjába, mind a nyakkendő sejmébe, mind cipője finom bőrébe. Első rangú muzsikus. Ki jártas a zene kezdetektől a zene végezetig, valamennyi műfajban. De ténykedése valamiféle partalan, csak foszlányaiban felismerhető hangicsálás, mely elbűvöl és lebilincsel, odaköt és rabul ejt, a déjà vu érzését kelti, szüntelen munkálkodását szemplerek segítik, melyek a zongora természetes hangjait, időnként a kakadó üvöltés és a hullámverés, a vaslemez huppogás és a szirénének, a homokcsikordulás és a szférák zenéje hangtartományaiba taszítja. Na és a lányok, akik invitálnak, jegyet adnak, helyedre kísérnek, és étellel, itallal kínálnak. Nos, a lányok, apró fekete háromszögekkel díszített matt aranyszín ruhákban és mukaszínekben, barna arcaikkal, készfejeikkel és lábikráikkal, festetlenre sminkelve. Mint szálfa egyenes, természetes mosolyú, barátságosan komoly és őrjítően intelligens.
Fekete impregnált kartontálcákon és tálkákon, kelyhekben és poharakban, ínyenc saláták, pék kreáció, gyümölcsköltemények, gyümölcsnedvek, natúrak és szesszel kevertek, és természetesen fekete, espresszó és cappuccino. Mindezekre, ahogy a mozi jegyekre is, egy fekete üvegpultnál tehetsz szert, és fekete üvegasztalkáknál, vagy akár a puha fekete padlóra telepedre fogyaszthatod el. De be is viheted a moziterembe, ahova szinte észrevétlenül fekete labirinton átkeveredsz, miután fekete kartoncsíkjegyed aranyszínű háromszög csücskét elveszejted. És ott, legbelül, a borzasztóan kényelmes zsőjében már csak te és a film léteztek. No és zöld exit fények a szükséges mennyiségben.